Na jó napot kívánok! Mi van ott? Ott volt nyáron a pancsi? Igen, abból jött ki a vizecske? Igen, abból jött ki a vizecske, igen? Ott, abból is jött ki. Igen. Abból is jött ki a vizecske, igaz? Abból is jött ki, igen? Igen, abból is jött ki a vizecske, igen?